Indulhatunk? Én sosem szerettem az autókat, nem is akartam vezetni. Mindig is stresszelt a gondolat, sőt, gyakran rémálmaim voltak tőle. Rettegtem, hogy elütök valakit, vagy valamit. Ami egy pár hete szerintem meg is történt. Azt hiszem, egy kis madár lehetett, de nem mertem megnézni, jobb így, hogy nem tudom biztosra. Bazd meg, mit csinálsz? Figyelj már oda! Az egyetlen oka annak, hogy csinálom az egészet, az az, hogy apám azt mondta. Nekem nem lesz olyan lúzer lányom, aki nem tud vezetni. Na mindegy, nem is megy jól a dolog. Meglátjuk.